ugye a báró lánykáját kéne, ugye keresd meg Tamarát a báró lányát Oxenfurtba, és most eljöttem Oxenfurtba. Ugye ide mondtam, hogy beállok ide a bejárathoz, és akkor bemegyek. Mit eszel? Grill leszem, csirke, szárnyakat, szombokat, fűszeres krumplival nyomizom. Ó, jó étvágyat, nincsen jobb a grillezett cuccoknál, de komolyan mondom. Én sajtot is csak nagyon ritkán eszek sajtot, egyetlen egy olyan sajt van, amit töménytelen mennyiségben meg tudok enni, az a lilahagymás sajt, gomoly, azt hiszem, nem tudom, mit csinálják a bácsik valahol. De szóval az, és mindig ilyen, volt, hogy ilyen fele, tehát körülbelül ekkora a sajt, és akkor a felét megvettem. Tavaly nyáron vettem felet, 3000 forint volt a fél sajt, most negyedet vettem, és majdnem 5000-et fizettem érte, úgyhogy emelődtek az árán, de nem baj. Azt körülbelül, tehát azt az egy sajtot úgy eszem, se grillezve, se izével, se semmihez, egyszerűen csak megveszed, beülsz a kocsiba, kibontod, azt eszed. Jó kis izé. Úgyhogy azt csak így simán naturba. Az az egyetlen olyan sajt, amit meg tudok, amit nem is az, hogy meg tudok enni, hanem amit a legszívesebben megeszek. Több sajtot is megeszek, de inkább én a krémsajtokért vagyok oda. De grillezve például, grillezve tök finom a sajt, vannak ezek a grillezett, kimondottan grill sajtok, hát azokat szeretem még. Na, eljöttem erre, kavírnyáltam, amint látjátok. Itt megcsináltam pár dolgot, kérdőjelet, egy-kettőt, és akkor kerestem ilyen úttáblákat, amennyire tudtam, megtaláltam mindegyik ilyen útjelző táblát, és erre is tevékenykedtem. Ja, kiszabadítottam egy kovácsot, aztán utána... Nekro, szervusz, szia! Szóval kiszabadítottam egy kovácsot, utána pedig útközben idefelé, ugye, idefelé, a kis izéba, Oxenfurt felé. Útközben pedig, hát találtam egy ilyen tündelányt, akire rágyújtották így a házat, aztán azt megmentettem, szétkaszaboltam mindenkit, szóval megmentettem, nagyon-nagyon gentleman voltam, nem fektettem meg, mert az az opció nem volt benne, de amúgy sem, mert hűségesek vagyunk ugye Jenniferhez, tök mi. Szóval, hogy hűségesek vagyunk, ezért nem fektetünk meg más, csak őt. Úgyhogy a boss is elment a picsába, ugye, múltkori részből. Szóval azt kiszabadítottam, lehet, hogy annak lesz még valami köze, hogy én őt segítettem neki. Plusz összefutottam azzal az emberrel, akit még nem is tudom, még nagyon az elején ilyen nekrofágok megtámadtak, és akkor azt egy ilyen helyen segítettem neki, kiszabadítottam. Aztán most meg leöldöste a falu népe egy részét, úgyhogy meg kellett semmisítenem. Úgyhogy megsemmisítettem azt az embert, meg a bandáját. Szóval igazából ez mind. 10-es vagyok. Családi ügyeket folytatjuk, és akkor a Tamarához megyek, a csajhoz. Ugye volt ugye az opció, a másik opció ugye az, hogy beszéljek a báróval, de én nem akarok a báróval beszélni. Legelőször inkább ez miért fut engem? Miért fut a láncsába? Mit csinálsz? Kergetik a gyerekek, érted? Na hát, gyere a lovamnak. Na szóval, kíváncsi vagyok, hogy mit mond ez a Tamara, Csajci. Ezek a dárdások be vannak, ez kész. Kíváncsi vagyok, mit mond, és... és így, utána majd eldöntöm, hogy mit mondok a bárónak. Jó, nem megyek lóba. Van ilyen memlevelem, vagy mi? The plague? No. We're to not let folk in the city. It's an order, so I don't, unless someone's got a pass. Ja, menlevél. Van. This what you mean? Let me look at that. Missing a seal, the red one. Impossible. Department of Civil Defense forgot again. They're really off their heads these days. Happens, so be it. Amúgy kamu levelem van, tehát hogy igazából
Ha jól emlékszem, akkor. Nagy kamu az egész. Hétvégén ugye voltunk Visegrádon. Van ez a Termálhotel Visegrád. Na, szóval ott voltunk. Ugye karácsonyra ezt kaptuk. Ott is ilyen nagy kapuk voltak. Fölmentünk a Fellegvárba. Full köd volt egyébként, nagyon sok mindent nem láttunk, de fölmentünk. És akkor ott körbenéztünk, benézegettünk, ugye volt egy-két ilyen kis kiállítás. Tudjátok, amikor így be van rendezve ilyen kis viasz bábokkal a dolog, hát én ott beszartam, tehát azon imádkozom, hogy ne keljenek föl, és azon gondolkoztam, hogy este vajon aki ezt bezárja így sötétben, mert már 5-kor van sötétben. Tehát, hogy így 6-ig mondjuk nyitva vannak, és akkor így tehát, hogy nincs így beszarva. Tehát én biztos, hogy össze-vissza. Tehát, hogy egy kis szellő megmozdítja valamelyiket már, na mindegy. Szóval, hogy de egyébként tök jó volt, tehát hogy tök jól néztek ki, mármint abból a szempontból, hogy nagyon kis részletesek voltak. Ugye van ott ilyen vacsora van, meg tánci. Volt egy-kettő, ahol így néztem, hogy hát most tánci vanna, de... Na de hol van a partnere? Aztán megtaláltuk. Na, húha, a pecsétesek jól leszettem mindet. Úgyhogy ez volt így a nagy... Ez volt a nagy hétvégi kiruccanás. Aztán amúgy meg csak ezé volt. Fogtuk, aztán lementünk, áztattuk a kis seggünket, vizecskében rengetegen voltak. Jézusom, rengetegen voltak. El nem tudom mondani, hogy mennyien voltak. Figyeljetek, valahonnan ide be kéne menjek, mi? Szóval rengetegen voltak. Aztán úgy gondoltam, hogy ja, kimentünk, mert volt ilyen kinti-benti medence, ami egyébként tök jó volt. I'm looking for Tamara, the Bloody Baron's daughter. Your brother said I'd find her here. Wojtek sent you, Úristen, hogy ittam így? How else would I know she was here? Wait a moment. I'll fetch her straight away. Ja igen, hogy a bátyám a... Hello! Ez a cica, ez valami trévlik, várjál, terem valami. You're looking for me, and who might you be? My father sent you? Yeah, to see if you're still alive and well. I'm Geralt of Rivia. I'm quite alive and extraordinarily well, Geralt of Rivia. Better than I've ever been in this rotten life of mine, and now that you've seen me, I bid you farewell. Wait. We've nothing more to talk about. Your father's a vile man. You're angry and bitter. Can't blame you. Why do you help him then? Why did you take this job? Because he knows something about someone dear to me. Promised to tell me if I found you and your mother. Got it. A bit of blackmail. Just his style. Well, now you've found me, you can tell him I'm alive and I'm never coming back. Mondd el a te verziódat. Before I agreed to look for you, Ezért your father jöttünk ugye told me his először version hozzá, of hogy events. Tell me yours. Mine? It's dull as life amidst the swamps. My earliest memories are of a drunken father lying under the stairs, caked in mud and clutching a bottle. Next dozen years, pretty much the same. Father would drink, disappear for days, then come home in a rage and send furniture flying. Thank the gods for war. I was glad every time they sent him off. And the quarrels. I remember him screaming at Mum, the thuds as he beat her, then her sobbing. I'd hide under my bed and long for silence. That's the long and short of it. Multiply by 19 and there you have my life. Finally we'd had enough, Mum and me. He crossed the line and we fled. I don't mean to pry, but I know your mother had a miscarriage. His doing? He shoved her, she fell, that's how it started. We were alone, no one to help, blood everywhere. Worst night of my life. Sorry.
Must have been hard for you both. Mum was in shock. She was raving that it was better this way, that she never wanted the child. Must have had a fever. She was losing blood the whole time. She didn't want the child? Said she'd sooner cut open her gut than bear another child from his seed. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Wojtek said some monster carried off your mother. That is what happened. It was enormous, twice the size of a bear, but much quicker and more agile. It grabbed Mum before we could react. Now I don't even know if she's alive. Your mother's in Crookback Bog. Seems quite happy, actually. Though I think she's not quite right in the head. What? She lives! I must go there at once and get her out! Wouldn't recommend Nem olyan venturing egyszerű, into ne the menjél swamp. oda. I've made my decision. Won't let anyone talk me out of it. Ne menjél oda. What will you do now? Find my mum? You realize that might not be that easy. Don't worry, I'm not daft enough to believe I can do it alone. I've got some new friends now. Powerful friends. They'll help me. Hát, ez így nem de. Befolyásos barátok, akik emberek, vagy fúriák, akik hárman vannak ugyan, nagyon rondák, és simán leverik őket. Nem baj. Who are these friends, if it's not a secret? No secret. Heard of the Church of the Eternal Fire? A priest helped me contact the Redanian witch hunters. Righteous, brave men. They'll help me. Aha. Hence the candlesticks in your room. So you believe in the eternal fire? Once the heat of the fire has set your heart aflame, it gives you strength and leads you down the path of truth for the rest of your life. I hope it'll bless you with its warmth one day. Thanks. Thing is, fire's tricky. It's easy to get burned. Na, azt mit mondjak most apádnak? Jó. What about your father? Who? Oh, him. I don't care. I won't go back to him. That bit of my life, És mit mondjak neki? forgotten it already. Well, well. A witcher. Never thought the Baron would stoop to hiring a monster slayer. Though I hear you're good at tracking things down. Ki vagy te? Glad you know who I am. Ki vagy te? Haven't introduced yourself, though. Graden, witch hunter in the service of His Royal Majesty Radovid of Redania. I'm certain you've heard of us. Rings a bell. If the bloody Baron sent you to fetch his daughter, you'd best face it. You will fail in your task. I appreciate your concern, but I don't need it. As for Tamara, she can make her own decisions. Noble of you. A killer for hire abandoning his bounty for the good of another. The hunters and the Church of the Eternal Fire thank you. So the Baron hired a witcher to find his daughter. Interesting. A báró elszállt. Desperate fathers have been known to do a lot to find their daughters. Unexpected from a witcher. I thought your mutations De te cleansed you vagy, of mit humanity, köhögsz ennyit? stripped you of emotions. You don't need mutations to strip men of their humanity. I've seen plenty of examples. Where are you gonna take her? Tamara must rest. She's had a harrowing experience. When the warmth of the Eternal Fire has restored her strength, we shall see about finding her mother. Hope you know what you're getting into. I've never been more certain. The Eternal Fire is the best thing that could happen to me. In that case, Jaj, ez Good nem jó, luck. hogy el kell Thank you engedni. for respecting my choice. Farewell. Ez nem jó, hogy most meg akarja keresni az anyját. Hát, ez a cica nekem gyanús. Mi? Várjatok. Nem volt. Elmentek? Nincsen itt senki. Haló, van itt valaki? Menjél meg. Van itt valaki? Csak te? Ha beszólsz, akkor téged letudlak. Az. Te is köhögsz? Miért köhögtök? Valami nincs. Meggyújtom neki. Elüljön itt egy magába. Ez az, úristen, mennyi mindent el fogok adni. Ez a... Jó, azt nem nézni.
Kifostam? Na hát, kifosztom. Azt mondja, hogy most igazából más nincs. Ugyanazokat a képeket használják, ezek cukik. Ezek a fürdők, ezek a dézsafürdők nagyon kis hangulatosak amúgy. Nekem tetszik. Már hosszú távon nem fürdődnék benne, mert nagyon, csak nyáron. Itt télen azért szerintem tök hideg lehet. Na hát, jó, akkor most kifosztom egy picit őket, de innen is. Hopp. Így. Elolvas gyorsan. Egy csomó mindent elolvas, mert nem tudta. Húristen, 11 év volt. Kincsvadász. Csomó kincsvadászom van. Hopp, egy nagy köves polic. Kifosz. Oké, meg vagyok. Visszajön a báróval, a családjáról. Van itt valahol azon kívül egy... Valahol van még egy útjelző tábla. Sőt, szerintem... Elő. Másfél megye, igen, nem ez volt az rész. Nem. Erre. Ez boszorkányvadász, Your every move will be counted. Azt hittem, hogy tudok veled valami információt itt közölni, de nem. Na, kimegyek itt. Hoppá. Bocsitva. Itt kellett, ez az itt van. Csak sötétben nem látom. Annyira jól és tisztán. Na, azt mondja, vissza a báróhoz. Báró. Na. Tikpak. Don't object to your white mug. Geráld. Család ügy. Nem sétálgatunk, csak úgy kényelmesen. Fölsprintelünk. Volt idő, mikor legelőször játszottam ezzel a játékot, hogy erre megpróbáltam fölmenni arra. Hát egy olyan 15 perc után így el kellett könyvelnem a szomorú tényt, hogy ez nem Assassin's Creed, tehát nem több szokából fölmenni, csak utakon és egyéb helyeken. Szóval mondtam, hogy jó, akkor rendben, megkerülöm itt a mindenséget. Úgyhogy... Vigyázz, jövök! Ask a service of the Witcher, the Pella must. A witcherly service, that's to say. What do you need? Tell me. A man who fears no evil, the Pella needs. Forefathers' Eve is nigh. We've rites to conduct. Wandering souls to emerge, damned souls too. We've the circle to protect from these wretches. Mit adsz nekem? What'll I get out of it? Valami jó Witches izét do kéne. naught for free, this the Pella knows. Not to fear. How to reward one for their aid, this too the Pella knows. Seems like you could use a witcher, so yeah, I'll help. You'd not Most refuse, rögtön, the figyelj, Pella bárónak knew. el kéne mondanom a Time's come dolgokat. to gather the folk. Across the lake we must journey, to Fyke Isle. Na, There menjünk in the oda? circle of stones we shall meet. The sooner we resolve Ja, this, the tudom, hol better. van, jó. Best do it tonight at midnight. Tudom, hol van. Amúgy kerestelek otthon, hogy van-e valami kis izét, valami növényed az alkémiámhoz, aztán nem vagy ott. Itt vársz. Remember me? Igen. Stable hand pulled you out of the fire. Won't ever forget that. Here, I'm grateful. A koronákat hol tudom beváltani? Azokat hol tudom? A nagyvárosban nem? Nézd meg, van már egy csomó. Nézzétek meg. Tessék. Aranypénzek, orenek, beváltható koronákra a Novigrádi Vivaldi bankban. Tényleg. Ja, a nagyvárosban van. Jó. Ezt eddig nem tudtam. Köszi egyébként. Köszi. Paraszt fiam, jól vagy? Amúgy. Hát. Na jó. Pox on a lot of you. Jaj, nem is ott van.
Úristen, én szédültem be, bocsánat. Witcher. Szerintem nektek A is word, szar volt, de- please. Mit akarsz? What is it? That night when the Baron ordered everyone to lock their doors, stay inside. What did you and the Baron do? Gotta ask the Baron about that. Speaking of which, know where he is? Garden. Spends a lot of time sitting there of late. Drunk. No. Don't drink, don't eat. Just sits. Na, mi van, beteg? Jaj, csugó. Na, ezt még nem is ittam én. Úgy alkoholizálok, aztán én csukok. Szervusz! Na, There you are. hallgatok. See the hollyhock there? The violet blooms. Brought the plants here from Nazaire. Anna had read some story. Insisted on having them. Spent hours tending to them, trimming, pruning. She was so content at that. And them, the frilly ones, are called birds of paradise in Zerrikania. But Tamara called them dragons of paradise. She adored them. Damn shame I'll never learn which blooms would please Dea most. Though it's good to know her spirit's free. Legyünk egy kicsit együttérzőek, jó? Tehát, hogy Your loss. It must hurt. hiába az ő Bad. kis sara But volt, there de wasn't anything we could do. No. Not now. Not anymore. It was too late. That was clear. Should have acted earlier. Taken them all from this damned felon. In this hole. This reesty mire. Nothing could go right here. Na, és akkor most elmondom, hogy... Got some information about your family. You've learned something? Well, let's go inside. It's a bit chilly out. Any news for me? Your daughter's in Yeah. Oxenford. What the blazes? She all right? In good health? Safe? Why haven't you brought her back? Ne üvöltözzél? Never offered to do that. How do you know she's safe? You see her at least? I saw her. We talked. She said I could tell you she's safe When will she come home? and that she's not coming back. She's not to return. But I've prepared all for her. Her rooms await. I sent away for new pantoblas from Toussaint. How can she not come back? Tudtam, hogy ezt viszont nekem kell kiválasztani, hát nem hiszem el. Hát azért részben megbánta, úgyhogy akkor figyelj, hát igen, tehát annyira nem eshetünk neki. Békélj meg a dologgal. Sooner you accept this, the better. Face it, you haven't been the best father. I have not, true. But I'd change, I'd be different. If only she'd return. If only they'd both come back. Hát Maybe előtt all is kellene not yet lost. gondolkozni. She's in Oxenford, you say? Well, maybe she hasn't left. Maybe she'll hear me out. You can always try. Wouldn't get my hopes up, though. I shall try. I must. Life is pointless without her and Anna. I've nothing to lose. Incidentally, what of my Annie? Learned anything? We'll talk about her, don't worry. But right now, you'll tell me about Ciri, just like we agreed. Igen, igen, igen. Fine. A word once given. When Ciri was on the mend, we took her out on a hunt. Thought a bit of galloping would warm up her limbs, gone stiff from so much bed rest. Na. De fényes, That de lass fényes of kék a yours, szemem. pure luck in the Jég a flesh. szemem. To hunt down a wild boar that size, why, worthy of one of King Foltest's feasts, where he's still among the living. Ciri, come! Our haunt should be yours as I see it. Oh, you done well, lass. Not bad. Not bad at all. But who goes boar hunting with a sword? No bow at hand, no spear. My sword was all I had. Well, you brandished it beautifully. Where'd they teach you that, anyway?
Ja, szóval ők nem tudják, hogy ő... Jártomban költöm. A little here, a little there. Not surprising, given you wander the world alone. Not alone no more. She's in the company now. That's right. You're a member of the company. We're drinking together, killed a wild boar as a pack, you might say. But we've no notion how you arrived here. A woman in a man's garb, razor on her back. Who exactly are you? Nem. You a mercenary? Csak egy utazót nem fogja elhívni. Jó, elmondjuk. Vicserek vagyunk. Na, ennyi. A Le vagytok witcher. pipálva. Though not entirely. I never went through the mutations. A witcher? So apart from the swordplay, what, you know potions and all that? Not so much. A bit. Because you see, at times I get this pinching back here. Shut it, Egrin. Nobody cares about your backside. A woman could swing a sword. I've knowed one. But never seen a lady mount anything but a cock proper. All tipsy on horseback. Nothing strange on account they bloody mount them sideways. Perhaps you'd care to wager? Think you can outrun me on an horse? Naturally. Na most What's the stake? versenyezni kell vele. Black mare. The one in the stable. De hát ott a medál. Ott a medál nála. Oh, that won't do it all. Csak nem hordja. Ott lóg. Ott lóg. Ott ugrál. De ezeknek mindig a táska, vagy a kis sapkájuk, vagy a kis fejfedőjük, ami így oldalt van, csípőtájékon, ha megfigyelitek, cinematikban mindig ugrál valami. Nézd meg. Nézd meg. Mi a probléma? Azért Well, that's an megmaradunk awfully gloomy face. Udi hölgyek. Too much of a coward to race a woman? The horse is mine. Ah, To race the Baron himself. I'd consider it an honor. Oh, that'd be a sight to behold. Would it ever? Done. But if I win, I take your sword. Agreed. I'd not Ó, drink akkor nem any szabad more this veszítenem, night. basszus. You'll want your head about you. And we start at daybreak. Ó, jaj. Na jó. Hát... Ja, nyúszika. Hirtelen nem tudtam kivenni, hogy milyen lény az ott. Na. The day dawns. Ready? Nem szeretem a lóversenyeket. As ever. First one to the tower. Man chop! Gyerek be. Én nekem meg a felszállja. Come on, Siri, don't you embarrass us! Your sword is mine! That'll be the day. Show how it's done! Oké, eddig nagyon ügyes vagyok. Nagyon ügyes vagyok eddig. Want that Menjél már! horse, don't ya? Jó, ez nem volt olyan nehéz. Azt hittem, hogy You're sokkal... wind, not woman. Worthy of the best horse. The mare is yours. Köszönöm. Thank you. Meg kardomat nem adom. Nem szívesen adtam volna neked. What? Na, mi ez? Another chance to win. Hoppá, várjál! Sikító, She screamed like a mad woman. In an instant, all had forgotten the wager. Every man ran to save his skin, even worried to break his neck. And they make it? Some, aye. Others were not so fortunate. But what happened then? I must say, Witcher, seen a lot, but nothing like this. Never. Uh-oh. I know that look. You're a fast learner. You'll know the rest once you find my wife.
Tudom, hol van, Got tessék. news of your wife. Plowing hell, why'd you not say so forthwith? Where is she? Why have you not returned with her? She's in Crookback Bog. Got food, a place to live, and keeps herself busy. Didn't look like she had the slightest desire to leave. You were to bring her back, not report on the conditions she lives under. I was supposed to find her, and I did. That was our deal, nothing more. Arra nem volt szó, hogy vissza is hozzam. Csak You találja meg. still think me rotten to the core. A base bastard, don't you? You believe I alone am at fault for what happened here. Hát nehéz megváltoztatni itt a dolgok gondolatát. Egyébként meg nem számít, mit hiszek, mert nem vagyok a rokonod. Doesn't matter what I believe. Yet, looking at you, I see contempt. Can't speak for the world you witches inhabit, Viselkedtél but volna in ours, normálisan. nothing is ever black and Akkor white. mondjuk mindenki. Nem az lenne, hogy utálnak néhányan. Oké. Na, de akkor most akkor kamuzott? Na tessék. Probably gonna say you're not the only one to blame. All right then. I'm willing to hear your side of the story. Azt már egyszer hallottunk egy verziót. Aztán rájöttünk egy másik verzióra. With Annie, it was love at first sight. A spear tore through my shoulder at the Battle of Anchor. She tended to my wound. Once I'd recovered, I asked her to marry me. She wept with joy. Soon after, Tamara was born. And after that, they sent me to Sidaris. The warlord had risen against King Ethan, and Foltest sent help. It was one battle to the next, one conflict after another. It was a life of war. I was seldom home, and I found comfort in drink. Grew so fond of hooch, I couldn't part with it when I did get home. Jó, ne legyünk szemetek, mi történt azután. I went from front to front, battle to battle, collecting soldiers' coin, while Anna sat alone with the babe for months. Later, I learned she'd not been so alone after all. For nearly 3 years, she'd found comfort in the arms of one Evan, a childhood friend, a dog's bunghole. Understand, damn it? One tussle in the hay I'd have waved aside, put it out of my mind. But the woman cuckolded me for years, without a whisker of concern for me, for my love. Igazából mind a ketten How'd you find out? hibások vagytok. Tehát Came kiderült. home one day and Anna was gone. The things too. Found a letter. She wrote that she didn't love me. That she'd left me for that knob licker and taken Tamara with her. Felt like I'd been rammed in the arse by a horse. I went to find the bugger, to get the girls back, bring them home. Yet soon as I saw him, something turned inside me, something dark. I slaughtered the shit-eating twat and fed his carcass to the dogs. Szóval nem véletlenül hívnak véres bárónak. Igen, erre kérdezzek rá így? Szerintem erre nem kell. Imagine Anna wasn't exactly pleased. Ha! Bloody understatement if I've ever heard one. She flew into a fit, hysteria, threw herself at me, kicking and clawing. Finally grabbed a knife. It would have been the end of me if I'd not leapt aside. It was the first time I hit her. I had to calm her. Felt I had no other means. Things changed. They would never be the same. Anna tried to take her own life, and mine, several times.
She would prod me, goad me, taunt me, in the hope I would hit her again, perhaps. She'd scream that I'd robbed her a life of love, that I'd destroyed the idea for her and so might as well kill her. How many times I apologized. How many armfuls of blooms and gifts I brought. She cared not a bit. 2 years of her anger had turned to indifference, broken at times by her bouts of hysteria and my bouts of drunkenness. Cannot fathom how we survived those years, but we did. Though as you know now, not everything was as it might have seemed. Jó, mind a ketten igen. Úgy nem érintett meg a dolog, tehát hogy azt is egyébként nagyon mondta. Ketten megérdemlitek egymást, alapjáraton. Hát, gyerekek, nem állítom, hogy megérintett a dolog, inkább Don't know why you're telling me all this. Your relationship with your wife, your concern, not mine. Ah, a witcher. Should have expected as much. Very well then. If you won't bring Anna home, you might at least tell me how she landed in that blasted swamp. Hoppá. Joel, szervusz, szia! Szegény báró nem volt jó ember, de a családját mindig szerette. Hát igen, de viszont ugye nem tudta elfogadni azt, hogy a nő már nem, tehát hogy ez furi. Tehát igazából itt valamilyen szinten mind a ketten tényleg egyébként az is jó válasz lett volna, hogy megérdemlik egymást. De hát, na mindegy. Ha még neveztem a szakállamat, lehetnék vörösbáró. Vörös vagy véres? Vörösbáró. Lehet, ilyen lehetnél? Ne legyél ilyen. Jellemben ne legyél ilyen. Na, azt mondja, hogy... Most mondjam el, hogy lepaktált a fúriákkal, vagy hogy a felesége csak fúriáknál van. Melyiket mondjam? Lepaktált, azt nem kell tudnia, majd elmondja neki. Intézzék el! What the fuck do you mean? What crowns? Ones who live in Crookback Bog. Jó, semmit nem tud. Oh, I've heard folks speak of them, but thought it naught but tales to scare the children with. How on earth did she land there? Yeah. They fled by night. Nem akarom They elmondani were riding neked. past the forest when a beast serving the crones attacked them and abducted Anna. A beast? Bloody hell. And Tamara? Was she hurt? No. Oh, thank the gods for that. So, Annie? What happened to her? The creature carried her deep into Crookback Bog. Didn't harm her, though. In fact, Anna seems content there. Content? What is this tripe, Witcher? What in bloody blazes is she doing Jó, in that csak el kell swamp? mondanom nekik. Figyeld, megint földobja. Gondoltam, jó? Elmondjuk, She kész. made a pact with the crones and... well, I think she might have lost her mind. A pact? Biztos, hogy az a felesége bloody hell? egyébként. She was with child, a child she didn't want to bear. Went to the crones for help. They promised to rid her of the problem in exchange for a year of her service. And they kept their word, in their own twisted way. What do you mean? Anna must have thought the child inside her would somehow disappear. Instead, the crones sapped her of strength, and ultimately forced her body to miscarry. I think that's when she started to lose her mind. Then they placed magic tethers on her, tethers that cause great pain when tested. A guarantee she'll pay off her debt. A pact with witches? Bloody nightmare, sounds like some jest. We must get her out. We can't leave her there. Jó, azért ne legyünk teljesen izék, szóljunk neki, semmit nem tud erről. Konzol, szervusz, szia! Szóval semmit nem tud erről, úgyhogy... Venturing into the swamp, even with armed men, is just a bad idea. It's a dangerous place inherently, and I think those crones are a greater threat than anyone realizes. I'll not sit on my ass waiting for them to return her. Would you wait? Count on their mercy if they had your daughter? Probably not, but I'm a witcher.
And I'm a husband and a father who's fucked up his life and the lives of his loved ones. I'll gather my men, go there and retrieve Anna. Hát ez nagyon jó. És akkor földobja, játszunk bent, ennek örömére. Majd Geralt megoldja ezt is. Hát ez az, mert mindent nekem kell megoldani, mindent Geraltnak kell megoldani. Elcseszi a házasságát, a családját, és kinek kell megoldani? A Geraltnak. De én ezt most... Én ezt most lezárom. Na várjál. Megállapodtunk. Csinálj, amit akarsz. Én elmondtam, amit akartam. Your turn to do yours. Igen. A word once given. Now what did I last... Basilisk. It had just attacked you. Ja, baziliszkusz volt? Ah, right. Gargantuan. One solid brute. Jaj, meg Landed right in front of us. I thought we'd és akkor most nekem harcolnom kell itt, mi? If I don't survive this, you're to take whatever you want from the fortress. You'll survive! Let's show this bastard what we're worth. Hol van? Leszállnál végig? Tényleg ez ilyen mérges. És van? Jó. Most a másik kör. És Siri zúdja karddal. Vagy nem? Most mehetek föl. Basztus. Damn it! I can't leave him like that. Hol tudok fölmenni? Hol tudok fölmenni? Hallod? Forjál már föl. Pedig föl tudsz, hát látom, hogy föl tudsz. Jó, csak ide felett bejöjjek. Hát ott voltam. Aha. Na, ezt hogy csináltam? Oda néz. Na hát. Igen, én tudunk ilyet. Igen, tud ilyet. You have everything? Yes, thank you. What you did for me, I shall never forget it. Szerintem. You helped me as well. When your man brought me here. You fed me, cared for me, had my wounds looked after.
We're even now. You needn't leave. You're in good company here. We'll always have a warm corner for you. I must leave. Wraiths pursue me. The Wild Hunt. I was foolish to use the power. They're sure to have caught my scent. The Wild Hunt? Pursuing you? I'll endanger all of you by remaining here. You must tell the people to bar their doors and windows. And no one is to wander the night. You? Where do you think you're going? Now, I ride for Novigrad. And then, who knows where. Novigradba. She mounted and rode off. It grew awfully empty without her. So there's a chance Ciri's still in Novigrad. Thanks for helping her. It's nothing. Now you've learned what you wanted to know, you must be in a hurry. But, if you could... Spit it out. I want to go get Anna. Free her, bring her back. I don't believe she's there willingly. Must have not heard me. Any journey into the swamp is suicide. I heard you, which is why I could use your aid. I've no more tales of Ciri to offer you. But go with me and I'll be generous with what I do have. Very generous. Rendben. Legyen. Extra coin never hurt. Ha! True indeed. I'll round up my men and ride to Downwarren. You can join us there. Fine. Sounds good. Hát te? There you are. Sorry, we just never. Ő ki? Ő ki volt? Várja, oké. What was that? You tell me. Man or monster? My men call him Uma and say he's a beast. But he seems a man to me. Just hideous as Ardle's shit. Honnan a neve? Uma. Strange name. Aye, strange. But he gave us no other. You mean he can talk? Hardly. It was like this. I asked what they called him. He sat there, not saying a thing, trying to stick a toe up his nose. So I grabbed his hand, looked him in the eyes, and asked, "What's your name?" Gave me this damned foolish look and stammered, "Oh, Uma?" And it stuck. Azok nem elvárásod. Tényleg! Tényleg az! Emlékszem már. Mindenre ilyen foszlányosan emlékszem, de egyébként, hogyha így tényleg az. És akkor majd föl kell izélnünk, szóval itt mit Na. Doesn't look like a monster, but my medallion's trembling. Strange. Where'd you find him? Funny story, actually. I won it in a game of cards. Kártyán nyertem. Funny story. How so? Went to Novigrad once to rest, indulge in the city's pleasures. Stayed at a tavern and some folk there were playing, so I joined in. Cards were kind that day. Had one devilish hand after another. Robbed the whoresons blind. One fellow, a merchant, took it especially hard. He'd gambled away everything he'd brought from Skellige. Wanted terribly to play another hand, so I agreed. Asked him what he had to wager, and he showed me that sideshow. Not much in it for me, but fuck it, I thought. I'll give the man a chance to win something back. Luck was not with him, and Uma wound up here at Crow's Perch. End of story. Na. Proper baron now. Even got a jester. Aye. Now I feel something's not right with him. How so? Well, he seems more beast than man. But there's wisdom, cunning in the bastard's eyes.
Or maybe I'm imagining it. Ever run into anything like him? No, but he doesn't look dangerous. I guess that's that. Doesn't eat much, so as long as he's no trouble, the boys might as well have some diversion. No. Time I was on my way. So long. Farewell. Mekkora nagy szemű Hope you szőlő. find your daughter. A szőlő ilyen ropogós And prove a good father to her. kenyérrel. Nem is olyan rossz. Na, azt mondja, hogy most ők elmennek, és akkor én most választatok, meg kell nézem, hogy mekkora szintű ez a fúriák cucc. Családi tanácsadó. És az én lennék? Mit léptet ez a kamera? Ugyanúgy mozgok, na, jó, megállt. Egy pillanatra megijedtem. Na várj. Novigrád mágiái. Látogatj meg Triszt a házában. Nem. Másodlagos küldetés. Vannak itt ilyen nagyon-nagyon szék jók. Ősatyák. Találkozó éjfél Sámánnal. Tér Sámán, azért visszatérés görbelábra. 10, vagy mi az, 9-es, jó. És ennyi? Igen, másodlagosokból ennyi az annyi. Tomboló hitvédelmezője. Jó, ez ahhoz rendben, az majd tomboló ököl velem. Győzle, jó, azt majd legyőzöm. Na. Ősatyák, éjjel. Nem alszunk. Ásítok, de nem azért, mert fáradt vagyok, hanem egyszerűen pusztán csak nincs így bent. Na. Azt mondja, hogy itt én... Na szóval, figyelj egy kicsit. Azt mondja, hogy el kéne adjak neked pár dolgot, méghozzá ezeket a cuccokat. Ja, egyébként közben a felszereltségem az változott. Na, a fejszéket annyira nem csípem. Acélfegyver, ez acélfegyver, jó. Novigrádi hosszú kard. Oké. Figyelj, ezt eladom, ez sem kell. Nem szeretem a fejszéket, pedig tök jó. Meglátom. Ez sem. Ez 4-es. Nem van ennél jobb. Ez mi? Egyel. Szótsebzés ellenállásra. Nem kell. Hát... Nem. Ez sem. Elbizva gyűjtögettem, de minek? Ez sem. Jó. Ez mi? Páncélvédő ezt. Ó, az kell. Megnézzük, jó? Megnézzük. Azt mondja, a főzetekből nem tudok eladni. Itt... Ez a nyereg. Aha. Használd. Ezt eladom, ezt a nyerget. Vigyed. Mit tud? Tapasztalat. Csonkolás esélye, de valami van fönt most a lovamon. Melyik van fönt a lovamon? Mi van a lovamon fönt? Helóka. Na, azt mondja, hogy gyorsan kilépünk, aztán megnézzük. So long. Hogy mi van a lovamon fent? Ez mi? Ez a izé? Kukorix trófea. A kukorica. Csonkolás 10%, ez olyan, mint a griff.
Azt mondja, hogy van a csonkolás 10%, 2 pont tapasztalati pont emberek érsz. Cseréljük erre. Jó, aztán kell nekem. Abba 3 kő van, nem merem lecserélni. Most 4-essel jobb, úgyhogy az még szerintem acélfegyverem 12, 11. És egyébként ez a legjobb, csak hát utasd, milyen ez az izé? Ez a baltával? Ne sikongassál már! Te eltaláltalak? Nem? Na ugye, sikongat. Hopp! Ott volt a sok fa. Hoppá! Lehet hatósági árason vették ők is. Ha-ha. Na, azt mondja, hogy... Azt mondja, hogy... Ez nem kell. A 13-as szinttől ezt beteszem a izéba. Majd ha találok egy dobozt. Beteszem. Azt mondja, hogy... Acélfegyver. Jó, ezt is eladom. És akkor tartsak meg egy... Nem, jó, majd csináltatok egyet. Na, majd csináltatok egyet. Ja, ezt nem néztem. Hát, nem kell, tudod mit, figyelj inkább. Eladom. Csajnál mi van? 10-szel több, az mondjuk jó. Kis bacskán. De ezeket nem én adtam el neki? Jó, ezt kicseréljük. Hát csak 3. Hát ezt kicseréljük, ezt is kicseréljük. Nagyon jó. Ég vele. Úgy. Figyelj, vetkőzök itt neked egy kört. Oké, nem volt benne. Jaj, de jó. Nem volt benne izé, várják kő. Na hát. Ignél erősség. Jó, betesszük. Kezdjük be. Ezt pedig, ezt a szellemekhez... Várjál, most megyek az... Betesszük. Tegyük be ide, majd... Nem tudom, hol tudok csináltatni. Majd szeretnék. Ja, és figyelj, és akkor eladom neked a izét. What are you selling? What's good? És akkor eladom neked ezeket a feleslegessé vált dolgaimat. Hogy tudok tőle venni? Mi ez? Kicsi rónak ő. Valami kellett... Ez milyen olaj? Valamilyen ilyen izé kellett nekem. Ilyen. Mi ez? Életned. Nem tudom. Valami alkoholok kellettek nekem. Na, látjátok a sok fát? Nézz oda. Take care now. A Sámánnak vannak runakövei, talán elkészítési ábra is. Azt hiszem tőle már megvettem, mert vettem meg egy csomót, viszont a kérdés ugye az, hogy ugye itt főzetek, tudok egyet csinálni, a kukorix párlat, jó, bár egyébként. De hát nem mindegy. Jó, alkímiai cuccok, jó, na itt vannak, ezekhez kellenek ilyen. Ott van, tudtam, hogy ezt láttam. Nem. Mert ez vodka, de ugyanolyan az üveg. Jó, csak azt nem tudom, hogy hol tudok én rúna követ készíteni. Nem ennél a kovácsnál tudok én rúna követ készíteni? Melyik kovácsnál? Valamelyiknél tudok. Na mindegy, menjünk. Master Witcher, there's an elven burial ground in the caverns near about mid copse, and a heap of monsters roaming about. Találkozok éjfélkor ott a szigeten. You know, Witcher,
Aztán van itt egy kereskedő, de ettől is már megvettem minden. De kis rúna ábráim. Enough is enough. Azt mondja, Like to take a hogy... look. Na. Ennél sincsen is. Várj, de ez kell. Ilyen kell, úgyhogy veszek egy ilyet. Meg a cseresznyevodka is kell az alkímiai ízékhoz, nem? Aztán majd jövök, az gwentezek velük egyet. Mutasd csak. Na, tessék. Aha, tudtam, hogy kell. Jó. Az alkimi főzetek készítéséhez használatos. Melyikhez? Melyikhez? Hol vannak főzetek? Hova kell alkahes? Kell valamelyikhez? Mert akkor nem használom el a... Jelen helyzetben egyikhez se kell, úgyhogy nem fogom elhasználni most, hogy legyen. Na. Ja, meg útközben, mikor jöttem, találtam egy csomó mézet. Rengeteg mézet találtam. Lehet, hogy azt be is teszem, várjatok. Be is teszem kajáddal. Meg ennyi mindent csináltam. Csináltam bombákat, csináltam főzeteket, párlatokat, érted, olajokat. Nézd meg, mennyi olajom van, érted? Mindegyet megcsináltam. Meg az fekete vért, meg macskát, érted? Csináltam. Hol a macska? Ja, az bent van. Csináltam macskát, látok a sötétben, meg ilyenek. Szóval ezeket az 33 lépés mézem van. Úgyhogy ezt most kicserélem. Úgyhogy csinálgattam ilyeneket. Ezek ugye azok, amiket így azért privátban csinálom, mert amúgy amúgy nem lenne jó, hogyha nem úgy csinálnám. Ide át teleportálódok, aztán oda megyek a sámánhoz. Ha már van itt. Let's dance. Jaj. Pedig elugrottam. Hoppá. Na hát. Voltak itt izék is. Az a ördögi, nem tudom mi. Nem tudom, hogy nagy a feje, aztán izé. Ó, hát ez mi történik itt? Whoa! Taka! I'll be back.